Köszöntöm a nézőket! Az egészségipari támogatási program keretében számos fejlesztés valósult meg az országon belül. A vállalkozások egy workshopon mutatkozhattak be a MOL Arénában. Erre a rendezvényre kalauzoljuk önöket, tartsanak velünk! Napi 1 millió, éves szinten 300 millió maszkot gyárt egy berendezés Dunaföldváron. Az egészségipari támogatási program keretében 1,5 milliárd forintból valósult meg a fejlesztés, amelynek köszönhetően Magyarország önállóvá vált a maszkgyártás terén. A beruházás ráadásul új munkahelyeket is teremtett. 21-es év elején a pandémia időszakában volt a magyar kormánynak egy egészségipari támogatási programja. Ezen támogatási programon keresztül hajtottunk végre egy 1,5 milliárdos beruházást, ahol orvosi műtéti maszkot gyártunk. Ennek a gépnek a kapacitása az gyakorlatilag képes ellátni a teljes ország igényét. Mekkora ez az igény, és mennyi időn belül tudja előállítani ezt a mennyiségű maszkot? Igen, éves szinten 300 millió darab gyártására szól a kapacitás, ami azt jelenti, hogy napi 1 millió maszkot gyárt a berendezés. Ezzel el tudjuk látni az igényeket, amelyek körülbelül ugyanilyen mennyiségben jelentkeznek, mint Magyarországon, mint a környező országokban. Ezek olyan igények, amik a pandémia alatt fölmerülő maszk mennyiségű igények? Jellemzően a pandémia időszakában és a hullámokban jelentkeznek a nagyobb igények, de természetesen vannak általános igények, hiszen ezeket egyéni védőeszköznek is használják, ezeket a maszkokat. És akkor jól értem, hogy gyártanak maszkot határon belülre és határon túlra is? Igen, a forgalmon körülbelül 50%-át exportáljuk európai országokba, a fennmaradó részt pedig Magyarországon értékesítjük. Ennek a beruházásnak köszönhetően mennyi munkahelyet sikerült teremteni? 15 fővel növeltük ennek a gépnek köszönhetően az alkalmazottaink létszámát. Ez egy magasan automatizált berendezés, de természetesen szakértő kollégákra van szükség, hogy ezt a hatalmas kapacitású gépet, ami nagyon modern, megfelelően tudjuk üzemeltetni, és tudjuk biztosítani a felmerülő igényeket. Az egészségipari támogatási programban résztvevő magyar vállalkozások workshopján Karsai Béla, a Karsai Műanyag Technika Holding ZRT elnöke köszöntötte a résztvevőket. A Karsai Alba Kft-nél pipetta hegyek gyártása kezdődött a kormány támogatásának köszönhetően. Azt mondták, hogy én vagyok a korelnök, így bizonyos feladatokat nekem kell elvégezni, amit én nagyon szívesen teszek. Ugyanis azt a megbízást kaptam, hogy képviseljem azokat a cégeket, azokat a kiállító cégeket, akik jelen vannak, hogy köszönetünket fejezzük ki a Magyarország kormányának, pénzügyminisztériumnak, és még azt is hozzáteszem, hogy pénzügyminisztériumban ezen az ügyön dolgozóknak, mert heurikus munkát végeztek, és nekünk pedig inspirációt adtak arra, hogy akár egy mi részünkről egy új iparágat teremtsünk meg. Most már csak az a feladatunk, hogy ne álljunk le, folyamatosan csináljuk, és egyre magasabb hozzáadott értékű termékeket dolgozzunk fel, és adjunk a világpiac számára. Mivel hogy én csak egy percet kaptam, így mindenki érezze azt, hogy ebbe a köszönet, ez tényleg benne van, és nagyon erőteljesen még egyszer köszönjük szépen. Amikor megkaptam ezt a felkérést, nagyjából már rögtön tudtam, hogy miről fogok beszélni. Alapszakmám az ortopéd sebészet, és 2008 óta Magyarország nemzeti képviselője vagyok a világszervezetünkben, az ortopéd trauma világszervezetben, és évente részt veszek a világkongresszusokon. A világkongresszusokhoz többen jártak már itt, van egy hamis tanúm is, az EGRI igazgató úr, Szanat Metál igazgatója, Farkas József úr. Ott vagyunk ezeken a világkongresszusokon, és ott vannak egészségügyi szakmai kiállítások. Mondhatnám azt is, hogy az illető szakmában, az ilyen ortopéd trauma szakmában, ezek világkiállításnak számítanak.
Az elmúlt években Amerikától Európán át, Dél-Afrikán keresztül, Ázsián keresztül, Ausztráliáig megfordultunk ezeken a világkongresszusokon és a hozzájuk kapcsolódó világkiállításokon. Most levenném Amerikát, Dél-Afrikát és Ausztráliát, egyből ugranék Európába. Európába is London, Párizs, Róma, Prága, Kopenhága. Nagy megdöbbenéssel tapasztaltam Dániába a következőt. Ugye minden kiállítás alkalmával végig szoktam sétálni hasonló kiállításon, a kiállító területek mondjuk sokkal nagyobbak, és azt láttam Dániában, hogy majdnem mindegyik cég dán cég volt. És utána nézve azt tudom elmondani, de valószínűleg ebben a gazdasági szakemberek megerősítenek, hogy Dániában 90% körül van a nemzeti részvétel az egészségpiacon. Ugorjunk Ázsiába. Volt Kínába is, Indiába is. Kína, azt hiszem, az nem szorul magyarázatra, közel 100%-os. A nagy, hatalmas Stryker, Smith & Nephew, Zimmer cégeket a kínai cégek ilyen picivé nyomták össze a kiállításon, és a kínai cégek uralták a kiállítást. És meg kell mondjam, hogy India, akit nagyon sokan még mindig legyintenek Indiára, ott is ezt tapasztaltam, hogy jönnek föl az indiai cégek az egészségiparba. Megnézve bennünket, most, hogy készültem, utána néztem, ez 20% alatt van, 17-18% a magyar cégeknek az egészségipari termelése, és ezért nagyon üdvözlendő, és köszönet a pénzügyminisztériumnak, hogy felismerték ezt. 56 céget ugye szponzoráltak, pontosabban pályázatot írtak ki és támogatják anyagilag, hogy szálljanak be ebbe az iparba, hogy ez azért valamelyest egy dán példa, ami 90%-ig soha nem fogjuk elérni szerintem, de több legyen, mint 17%, 18% talán. Én nagyon szépen köszönöm ezt a végfelhasználók nevében, a vállalkozóknak azt, hogy ezt bevállalták, és itteni találkozón került végsétáltam, és láttam, hogy egészen fantasztikus. Cserpalkovics András a workshopon hangsúlyozta, az érintett cégek egymással együttműködve még tovább tudják erősíteni a szektort, és még magasabb minőséget elérve növelhetik az emberek biztonságérzetét. 51 vállalkozás az nem kevés. Ha jól tudom, és jól emlékszem a Béla által mondott számra, akkor 54 meghívásból 51-en eljöttek, ez pedig egy kifejezetten jó arány, ami már egy kis közösség kialakulására is utal, ami nélkül semmi nem tud igazán jól működni. Hogy miért fontos az egészségügy, az ahhoz kapcsolódó ipari tevékenység, ezt nem hiszem, hogy ebben a körben külön kellene hangoztatni és hangsúlyozni. Fontos egy ilyen esemény azonban azért is, mert ezek a szereplők, itt is elhangzott a beszélgetés során, nem mindig tudtak egymással eddig találkozni. Van, aki ismeri a másikat, van, aki nem ismerte eddig a másikat. Ez ma már megváltozik. Mától ez az 51 cég tud egymásról, tudja, hogy a másik miben gondolkodik, esetleg mit termel, miben tud, milyen területen tud tovább lépni, esetleg az együttműködések hogy alakulhatnak ki. És ezt ráadásul a végfelhasználók irányába, hogy főigazgató úr ezen gondolatát folytassam is, meg tudják mutatni. És igen, így növelni tudjuk ezt a bizonyos 17-20%-ot, hogyha ennél a számnál maradunk. Egy város életében is fontos. Sok városból érkeztek önök, településeken dolgoznak, teszik a dolgukat a mindennapokba. Fontos nyilván azért, mert ezen keresztül munkahelyet lehet biztosítani, családok egzisztenciáról lehet gondoskodni. De fontos azért is, hiszen az egészségipari tevékenység az egy nagyon magas minőségi követelményrendszerrel működő gazdasági szegmens, azaz nyilván egy nagyon modern technológiához kapcsolódó termelést is magához kapcsol, az ahhoz kapcsolódó kutatástevékenységi feladatokkal együtt. Igen, az önkormányzatok számára nyilván fontos az is, hogy a helyi adóbevétel ezen fejlesztések nyomán is tud emelkedni, tud növekedni. De van még egy szegmens, ami nagyon felértékelődött ebben a másfél, közel két esztendőben, amire mi sem hiszem, hogy ezen a területen gondolhattunk, vagy bárki is gondolhatott részben, a kiszolgáltatottság szóval erre már igazgató úr is utalt. Én azt a szót használnám, hogy a biztonságunkat kell megteremteni.
mert sokan tudnánk mesélni történeteket, néha rémtörténeteket arról, hogy a járvány időszak első hónapjaiban milyen módon, hogyan próbált mindenki olyan alapvető dolgok megszerzéséért tenni, amire nem gondoltunk, hogy valaha probléma lehet. Egyáltalán ekkora számban kell, vagy hogy majd nem tudjuk beszerezni. És kivétel nélkül szinte kiderült, hogy emögött mindig az van, hogy a termelés valahol a világ másik pontján van, azt utaztatni nem egyszerű, ahhoz nincsenek meg az beszállítók, az alkat, és sorolhatnánk azokat a problémaköröket, ami miatt nem volt. Nem csak itt nem volt, a világ más pontjain sem volt. Az a program, ami elindult, és amiről ez a mai nap is szól, ezt a biztonságot tudja garantálni és megteremteni. És eznek viszont már nem csak a járvány miatt van jelentősége, mert ezekben a hetekben az élet számos területén tapasztaljuk, hogy mit jelent az a szó, hogy hiány, amire ez már lehet, hogy rég nincs köze a járványhoz, de azt se tudjuk feltétlenül megmondani, hogy melyik gazdasági ok miatt van ez a helyzet, de mégiscsak ez a helyzet van. Tehát az alapvető biztonságról nekünk magunknak kell gondoskodni. Ez egy igaz egy városra, egy megyére, egy régióra és az ország egészére. Én ezért köszönöm meg különösen a kormánynak, hogy gondolt és elindította a programot, összes olyan állami tisztségviselőnek, aki ezért tett a előkészítéstől a végrehajtásig, és köszönöm azoknak a vállalkozásoknak, akik pedig vállalkoztak erre a programra és abban való részvételre. Hogyha mottót keresnénk a mai napnak, illetve annak a útnak, ami a mai naphoz elvezetett, akkor egy régi magyar mondást hívhatnánk segítségül, nem szó szerint és nem betű szerint, hiszen a régi magyar mondás úgy hangzik, hogy magad uram, ha szolgád nincsen. De azt hiszem, hogy ha egy kicsit alakítunk rajta, akkor jobban leírja, hogy mi történt az elmúlt időszakban, és mi történik ma. Magad uram, hogyha máshogy nem megy. Mert hogy megy máshogy is, vagyis ment 2019-2020 fordulójáig, a mi Szent György kórházunk is, ahogy főigazgató úr elmondta, a gyógyításhoz szükséges eszközöket, segédeszközöket megvásárolta és beszerezte, és ezek legtöbbször külföldi beszállítóktól érkeztek, de hát történt, ami történt, mindannyian emlékszünk rá. 2020 elején megérkezett Magyarországra is a járvány, és nem csak Magyarországon, hanem a világban is pusztított, és ez együtt járt az ellátási útvonalak bezáródásával. Tehát, ha máshogy nem ment, akkor magunknak kell gondoskodni azoknak az eszközöknek az előállításáról, amire szükségünk van. Köszönjük tehát miniszter úrnak és a magyar kormánynak, hogy támogatta és támogatja azt az 56 céget és vállalatot. Az egészségipari támogatási program keretében 82 egészségipari fejlesztés valósul meg, összesen 86 milliárd forint értékben, amelyhez a kormány 66 milliárd forintos támogatást nyújt a vállalkozásoknak, és a fejlesztésekkel összesen 5700 munkahely válik biztossá. Varga Mihály pénzügyminiszter kiemelte, hogy a magyar egészségipar az újonnan létrejött kapacitásoknak köszönhetően várhatóan 500 milliárd forint értéket állít elő, a szektor mintegy 50 ezer embernek ad munkát. A helyzet még annál is rosszabb volt a magyar egészségügy és egészségipar kapcsolatában, mint amit gondoltunk. Guillaume Gábor államtitkár úréknak volt a dolga ugye fölmérni, hogy a magyar egészségügyi rendszerbe a beszállítók azok honnan érkeznek, milyen területről és milyen tulajdoni körből. És valóban tényleg a helyzet az volt 2019-ben, hogy a beszállítók több mint 82%-a az külföldi cég volt. De a helyzet még ennél is rosszabb volt, mert az a 17-18%, akiről azt gondoltuk, hogy az legalább magyar, az nem feltétlenül volt magyar, olyan multinacionális cégeknek volt magyarországi telephely, akik így gyártottak valamilyen egészségügyi eszközt. Tehát a 17%-ról sem beszéltünk úgy, hogy az magyar beszállítás volt, Magyarországról történő beszállítás volt, hogy annak hányad része volt aztán végül is magyar, hát arra csak becsléseink vannak nekünk is. Úgyhogy a feladat vagy a helyzet még annál is nehezebb, mint amiről a dán példa szólt, a 90 az valóban csillagászati távolságra volt 2019-ben, de hogyha nem kezdünk el dolgozni rajta, és nem próbálunk magunk elé célokat kitűzni, akkor soha nem fogjuk ezeket elérni. Úgyhogy annak örülök, hogy ezt a munkát megkezdtük, mindenféle ellenszél ellenére is, kihasználva azt a lehetőséget, hogy az Európai Unió is átmenetileg a járvány időszakában tudta lazítani az állami támogatási szabályokat, és élni tudtunk azzal a lehetőséggel, azzal a kapuval, ami megnyílt előttünk, be tudtunk ezen lépni,
és nagyon bízom benne, hogy ezen nem csak belépni tudunk, hanem beljebb is menni, és korábban talán el sem képzelhető arányokat elérni a hazai egészségügy hazai ellátásában. A másik megjegyzésem, hogy itt már elhangzott néhány település neve, magam is vidéki gyökerekkel rendelkezem, de nem vagyok, hogy mondjam, vidék soviniszta, tehát nem gondolom, hogy mindent vidéken csinálnak jobban, mint a fővárosban. Annak azonban én magam is örülök, hogy olyan beruházásokat tudtunk támogatni, amelyeknek közel 80% a vidéken valósult meg. Tehát a vidék népesség megtartó erejéről sokat szoktunk beszélni, de azért tenni is kell. Ha ezek a gyártó kapacitások üzemek vidéken jönnek létre, Sárszentmihályon, vagy éppen Dunaföldváron, Kocsordon, vagy máshol, akkor sokat teszünk azért is, hogy ne mindenki egy nagyon nagyvárosba képzelje el az életét, hanem akár itt Székesfehérváron, vagy kisebb településeken is, hiszen ezek a kapacitások, ha jönnek létre, akkor olyan életminőséget, életfeltételeket tudunk az embereknek biztosítani, ami vidéken tartja őket. Tisztelt képviselő urak, államtitkár urak, polgármester urak, hölgyeim és uraim, talán azzal is indíthattam volna, hogy a jövő elkezdődött. Ez is lehetne a mai egészségipari kiállításnak a szlogenje. Körültekintve valóban a legmagasabb technológiai színvonalat képviselő gépeket, orvostechnikai eszközöket, robottechnológiával és 3D nyomtatással készült egészségügyi felszereléseket lehet látni ezen a kiállításon. Másfél évvel ezelőtt, amikor a pandémia első hullámai nagyon sok országban szembesítették azzal a döntéshozókat, hogy nincs elegendő rendelkezésre álló egészségügyi termék, akkor a robbanásszerűen megnövekedett kereslet mindenhol egy őrületes árdrágulást hozott. És hát, ahogy ez már itt elhangzott, 5 hónapra meg tudta béníteni azokat a szállítási láncokat, amelyeken keresztül Magyarország, az Európai Unió vagy más országok ellátását is biztosítani lehetett. A magyar kormány nem arról nevezetes, hogy halasztani szokta a döntéseket vagy a cselekvést, itt is azonnal léptünk, gyors és észszerű cselekvéssel reagáltunk, amelyiknek azért a forrása, erről emlékezzünk meg, a korábbi évek eredményes gazdaságpolitikája volt. Tehát ha 2008-ban ért volna bennünket egy hasonló típusú válság, akkor valószínűleg nem lettek volna meg a forrásaink ahhoz, hogy ilyen típusú támogatásokat el tudjunk indítani. 2020-ban Magyarország az előző 10 évnek köszönhetően már rendelkezett azzal a lehetőséggel, hogy külső források nélkül is el tudjon indítani egy ilyen típusú támogatási programot. Ezért döntöttünk úgy akkor, hogy a magyar emberek egészsége nem függhet nemzetközi piacoktól. Kiemelt forrásokat tudtunk átcsoportosítani arra, hogy ez az egészségipari program megindulhasson, és ahogy itt már Karsai úrtól is elhangzott, egy új iparág alapköveit tettük le nagyon sok helyen az országba. Az egészségügyben használt úgynevezett kritikus termékek köre viszonylag jól behatárolható. Az egészségügyi világszervezet ajánlásai alapján is átnéztük, hogy mi az, amire Magyarországnak hosszú távon mindenképpen szüksége van. Szakértők segítségével tudtuk meghatározni, lehatárolni azt a kört, amire támogatásokat tudunk biztosítani. Ezek azok az eszközök, felszerelések, amelyekre természeti, ipari vagy éppen biológiai veszélyhelyzet idején egy országnak szüksége lehet. Így indult el a program, az egészségipari támogatási program 2020-ban és 2021-ben összesen 67 milliárd forintot tudtunk erre biztosítani, összességében pedig 87 milliárdnyi beruházás valósult meg az ország számos helyén. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a jövőt nem lehet előre megjósolni, de a jövőnket fel lehet találni. Gábor Dénes, Nobel-díjas fizikusunk bölcsességét ma a világgazdaság átrendeződésének az időszakában is érdemes szem előtt tartani. Több már a nélkülözhetetlenné vált, tömegesen gyártott egészségipari termék, például mondjuk az ózongenerátor, néhány évvel ezelőtt még csak minimálisan terjedt el az egészségügyben, ma már hétköznapi használatról beszélhetünk. Magyarországon másfél év alatt egy új iparág épült ki. A magyar egészségipar az újonnan létrejött kapacitásokkal együtt várhatóan
500 milliárd forint értéket állít majd elő, a szektor mintegy 50 ezer embernek ad munkát. Az egészségipari támogatási programban létrejött új beruházások a várakozások szerint évi 180 milliárd forint árbevételt termelnek, ami csaknem akkora, mint a hazai teljes bányászati szektor kibocsátása. Ezzel együtt a szektor a program előttihez képest másfélszeresére nő. Jól látszik tehát, hogy az egészségipari támogatási program jócskán túlmutat elsődleges célján, amely a magyar emberek egészségügyi ellátásának a biztosítása, a hazai egészségipar ellátás biztonságának a megteremtése volt. A programnak köszönhetően olyan beruházások valósultak meg, mint a Masterplast, hogy távolra ne menjünk Fehérvárról, Kárpát-medencében egyedülálló beruházása, amelynek köszönhetően nem csak hazánk, hanem a teljes régió védő felszerelés gyártóinak alapanyag igényét fedezni tudjuk. Ilyennek tartom a Merito fejlesztését is, amelyel biztosítottá vált a koronavírus ellen hatásos gyógyszer a favipiravir előállítása, vagy épít Székesfehérváron a Karsai Alba Kft. Bővítése, amelynek köszönhetően évi 40 millió darab laborvizsgálatokhoz használt orvosi pipetta hazai előállítása valósult meg. És hát ne felejtsük el azt sem, hogy önállátóvá váltunk a maszkgyártásban, az oltáshoz használt orvosi eszközök és fertőtlenítőszerek készítésében is. Ezt a jövőt mi magunk írtuk. Az ilyen nagy forrásigényű fejlesztések létrejötte, soha nem lehet pusztán szükségletkielégítés. Gazdaság stratégiai döntés is egyben. A koronavírus okozta krízis helyzet gazdasági értelemben lehetőséget is rejtett magában. Hátrányból erőnyt kovácsoljunk, és magasabb fokú technológiai fejlettséget érjünk el egy olyan területen, amely egyértelműen a jövő stratégiai iparága. Az egészségipar nem csak a gazdaság hosszú távú növekedési képességét erősíti, hanem Magyarország export teljesítményéhez, európai szintű versenyképességéhez is jelentős mértékben hozzájárul. Hazai szinten minőségi munkahelyek létrehozásáról és országszerte 67 helyszínen megvalósult fejlesztéseknek köszönhetően a vidék gazdasági teljesítményének a megerősítéséről is beszélhettünk. A mai kiállítás otthona, Fejér megye például a megyék között a legnagyobb arányban 15 milliárd forint összegben részesült az egészségipari támogatásokból. Hölgyeim és Uraim, tisztelt vállalatvezetők! A helyzet adta lehetőséget csak akkor lehet kiaknázni, ha terveink készen állnak. Tudás, felkészültség és alkalmazkodó készség rendelkezésre áll. Önök kiváló partnernek bizonyultak ebben a munkában, az elvégzett fejlesztések pedig stratégiai jelentőséggel bírnak Magyarország biztonsága szempontjából. Ez nem csak komoly lehetőség, hanem egyben komoly felelősség is. Köszönöm a partnerségüket, gratulálok az elért teljesítményükhöz, kiállításon jelenlévőknek pedig hasznos időtöltést, és valóban, ahogy ez itt vezérigazgató asszonytól már elhangzott, én is a lehetőségek feltérképezését és lehetőség szerint a szinergiáknak a megtalálását kívánom. Az egészségipari támogatási programnak köszönhetően olyan beruházások valósultak meg, amelyek révén a teljes régió védőfelszerelés gyártóinak alapanyag igényét fedezni lehet, de biztosítottá vált a koronavírus ellen hatásos gyógyszer a favipiravir tabletta gyártása. Évi 40 millió darab laborvizsgálatokhoz használt orvosi pipetta hazai előállítása, valamint Magyarország önállátóvá vált maszkgyártásban és fertőtlenítő szerek készítésében is. Kedves nézőink, az elmúlt percekben egy workshopra karauzoltuk el önöket, amelyen azok a vállalkozások mutatkozhattak be, amelyek részt vettek az egészségipari támogatási programban. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!